ATV sztárműsorvezetője, Rónai Egon ismét robbantott egy nagyot a médiában, amikor sikerült élő adásban összekapnia Magyar Péterrel. Az összecsapás annyira hevessé vált, hogy Magyar Péter felháborodottan kivonult a stúdióból. De persze Rónai Egon nem hagyta ennyiben a dolgot. Miért is tenné? És rögtön a közösségi médiához fordult, hogy ott mossa tisztára magát. Egy Facebook kommentben Rónai megpróbálta kimagyarázni magát, elismerve ugyan, hogy hibázott, de természetesen hangsúlyozta, hogy nem ő tehet arról, hogy a vita ilyen csúnyán elfajult. Mert hát hogy is lehetne ő a hibás, ugye? Még azt is hozzátette, hogy Magyar Péter továbbra is szívesen látják az ATV műsoraiban, mintha ettől a gesztustól mindenki elfelejtené, mi történt. De Magyar Péter sem hagyta annyiban. Azonnal kijelentette, hogy akár az ATV-n is vitázna Orbán Viktorral, aki már a stúdióban sem tudott megmaradni, mert az most országos szinten akar vitázni. Bravo! Ez a bátorság, vagy talán naivitás valóban lenyűgöző. Az igazi szórakozás azonban Rónai Egon Facebook oldalán zajlott, ahol az esti műsorról szóló poszt alatt a kommentelők egymás után hozták fel a vitát. Egyikük arra kérte Rónait, hogy próbáljon meg elegánsan és diplomatikusan kilépni a helyzetből, mert az eset rontja a szakmai hitelességét. Mintha ez annyira egyszerű lenne. Rónai válaszában természetesen leszögezte, hogy Bohár Dániel nem az ATV-től kapta a felvételt. Persze, mert mindig más a hibás. Rónai még azt is elmondta, hogy részben elfogadja a kritikákat, de hangsúlyozta, hogy ő volt az, aki lezárta a vitát, amikor Magyar Péter jelezte, hogy el fogja olvasni az adott dokumentumot. Köszönjük, Rónai úr, a világ most már biztosan megnyugodott. És akkor jön a habatortán. Magyar Péter szerint Bohár Dániel már a stúdióból való távozása után 2 perccel összevágott videót és posztot tett közzé. De várjunk csak! A valóságban Bohár a videót csak negyed órával az első írásos posztok után tette közzé, és előtte ő maga is írt egy posztot a történtekről. Micsoda bravúr! Bohár valószínűleg szuperhős, mert pillanatok alatt mindent meg tud oldani. A technológia csodái persze itt is megmutatkoztak. A Tisza párt is feltöltötte az adást, bár kissé gyengébb minőségben, de hát nem lehet mindenki olyan profi, mint Bohár Dániel. Rónai Egon megint megmutatta, hogyan lehet egy kis botrányt elegánsan kezelni, vagy inkább még nagyobbra fújni. Összefoglalva, Rónai Egon ismét bebizonyította, hogy a modern média világa tele van meglepetésekkel és drámákkal. Egy kis vita, egy kis kivonulás, néhány gyors poszt és videó, és már is kész a tökéletes médiacirkusz. Gratulálunk mindenkinek, aki részt vett ebben a remek előadásban. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Ha nem akartok lemaradni a hasonló tartalmakról, iratkozzatok fel a csatornámra, és elsőként értesülhettek az új videókról. Sziasztok!